Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ebben a Raid Shadow Legends videóban, és hát akkor most ez arról fog szólni, hogy miért is nem játszom már a Raid Shadow Legends-el. Mik azok a dolgok, amik miatt én szerintem a játék hát egy picikét rossz irányba halad, és legalább már egy fél éve nem játszom vele, és érkeztek ezzel kapcsolatban megkeresések, hogy játszom-e még, miért nem játszom, stb. Úgyhogy most erre szeretnék egy picit kitérni. Úgyhogy nagyjából pontokba szedtem, és nézzük meg a legelső pontot, ami én szerintem a legnagyobb probléma, az, hogy maga a játék az full pay to win. Tehát fizetni kell azért, hogy tudjál haladni. Ezzel szemben ugye azt reklámozzák, hogy nem kell fizetni, és részben az igaz, hogy lehet nyitni mindenféle olyan dolgot, ami segítségünkre van a játékban, tehát olyan hősöket, és van egy-kettő, amit ki tudunk váltani, és nem feltétlen kell fizetni, de nézzétek meg, már is itt egy reklám, amivel egyébként nincs is baj, mert hogyha valaki költeni akar rá, akkor lehessen, de itt már nagyon túl van tolva. És van egy ilyen visszatérési lehetőség, ez a Revival Pet, hogy tudunk dolgokat kapni, hogy most visszatértünk játszani, és itt rengeteg minden van, amit ugye szépen lehet csinálgatni, és akkor ahogy a szinteket kapjuk, tehát itt is már látszik ez, hogy full pay to win a játék, és itt egyszerűen kapunk egy csempet a végén, hogyha megvesszük ezt a Elite Pass-t, ami egyébként $20, ami összességében nem lenne akkora gáz, mert ez egy nagyon jó champion, sajnos nekem nincs meg, és frankó dolgokat ad, tehát még azt mondom, hogy ez még talán meg is ér $20, de az a baj vele, hogy már egyből fizetni kell érte. És egyszerűen ez a következő pont is gyakorlatilag, hogy annyira sok champion van már a játékban, és túlságosan speciálisak, hogyha nincsen meg, akkor hátrányba kerülsz, és egyszerűen nem lehet megszerezni őket, és pótolni se. Tehát túl sok olyan champion van, például nekem is nincsen egyszerűen bombás championom, meg sorolhatnám, tehát rengeteg, már nem is tudom egyébként, mert ugye egy jó ideje nem játszottam a játékkal, meg most sem tudom, hogy áll, csak nézzétek, még egy hirdetés reklám, csak ennek a videónak a kedvéért beléptem, és mondom, megnézzük a dolgokat, hogy mi van. Szóval ez a következő, hogy rengeteg olyan champion van, aki egyszerűen nincs meg, és kellene, de nem igazán lehet őket sajnos megszerezni. Úgyhogy, és ez egy nagyon nagy gond, mert így akkor nem tudunk olyan dolgokat megcsinálni, amiket szeretnénk. Most ezeket itt meg lehet szerezni, mert ezek gyakorlatilag semmit nem érnek. De itt is vegyél ezt, vegyél azt, vegyél amaszt. Jó, itt megvan. Úgy is hagytam itt egyébként a játékot, hogy szinte semmit nem tudok már summonolni. Tehát van egy kis pénzem, van egy kis gemem, de nem ér igazándiból semmit. Úgyhogy ez a helyzet. Mehetünk a következő pontra, tehát ugye igazándiból full pay to win, nagyon sok a speciális champ, és akkor nézzük a következőt, túl sok időt veszel a farm. Tehát nagyon-nagyon sok időt, tehát általában nekem régen a gépen háttérben futott, vagy telón, ha valamit mentem és csináltam, de most már egyszerűen annyi dolgot kell megcsinálni napi szinten, tehát itt tényleg végig kell menni mindenen, ezt nem is láttam már a Siege-et, meg a Curse City-ben is csak nagyon picit vettem részt, de például, tehát tényleg minden nap egyszerűen le kell tolni az arénát, a tag arénát, ugye mindig farmolgatni kell, Faction Wars legyen meg a Clan Boss, ugye ott is a Hydra, meg a Hydra mondjuk hetiben van, hál' Istennek, de a Demon Lord ugye naponta, a Doom Towert is mindig tolni kell, ugye itt van ez a Curse City, és akkor még a másik dolgokról nem is beszélek, amiket kell farmolni, de például most, hogy tudom én, tök mindegy igazándiból nekem, mert végsősorban azt tudom, ez hogy működik, itt a régi dolog, de tessék, itt van. Ó, itt még kaptam ládikát, de jó nekem. Köszönjük szépen, ezek kb. Egyébként mind kukák, tehát ebből ugye semmi nem használható. Maximum a 70 darab gem, és ezek nem jók semmi, úgyhogy gyorsan eladjuk. Szóval mire mindent megcsinálok, mire minden kész lesz, az rengeteg idő, nem tudom, nézzük ezt, meglátjuk, hogy jók vagyunk-e vagy sem.
és egyszerűen az ember életét elveszi. Tehát ennyi ideje szerintem nagyon-nagyon kevés embernek van, hogy foglalkozzon ezzel a játékkal minden egyes nap, reggeltől estig, mindig mindent megcsináljon, mert akkor meg azt érzed, hogy hát sajnos nem tettél meg mindent annak érdekében, hogy meglegyenek a dolgaid, és muszáj, mert egyszerűen lemaradsz, kimaradsz, és nem fogsz haladni. Ez a következő. Akkor haladjunk tovább. Mondjuk azt, hogy nincs balansz. Tehát azért az, hogy előzőleg, amire visszatérek, hogy ugye egyes champion tud bizonyos dolgokat, és más nem, és ha nem szerzed meg, akkor kimaradtál, lemaradtál, az egy dolog. De hogy még alapvető balansz dolgokat sem csinálnak meg, tehát tényleg vannak olyan OP championok, amik mindent visznek, és semmit nem akarnak balanszolni, az megint egy vicc kategória. Tehát egyszerűen semmit nem tud az ember így kezdeni, hogyha nem nyitsz olyat. És ugye itt alapból ezen van a probléma, hogy alapból a nyitás a gáz. És akkor nem az, hogy balanszolnának, hogy na, akkor gyerekek, akkor csak hozzájussál, csak valami, nem, semmi, nincs balansz, van, ami van, majd elavul idővel, és akkor majd jön egy másik, amit szerez meg, és akkor oké. Ez volt a következő pont. Közben nem tudom, menjünk egyet, egyébként azt sem tudom, ez hogy van. Multi-battle. Na, ez a másik, hogy napi szinten nem is igazán tudsz túl sokat menni, ha nincsen ilyen multi-battled, úgyhogy, de mindegy, menjünk most egyet. Következő pont, a PvP egy vicc. Ennek a játéknak a nagy része azért a PvP-re épít, mert rengeteg mindent tudsz belőle szerezni, amire szükséged van, és kell is. És innentől kezdve muszáj nyomnod a PvP-t, anélkül nincs élet. Na most viszont, hogyha nincs benne balansz, akkor nem tudsz elérni szinte semmit. És ugyancsak, hogy nem csak a PvE-ben nincs balansz, PvP-ben sincsen balansz, sajnos. És lehetne azt mondani, hogy majd idővel az ember túllépi, meg túléli, meg kialakul, de nem. Úgyhogy sajnos ez is egy olyan pont, PvP, ami csak fölcseszi az ember, de muszáj csinálnod, mert egyszerűen nem szerzed meg azokat a dolgokat, amiket onnan meg lehet szerezni, akkor rácseszel. Mehetünk a következő pontra, ez pedig az energia. Kevés az energia, ez ugye azt jelenti, hogy ha eléred a nem is tudom hányas szintet, akkor azt hiszem ilyen 130 körüli energiával rendelkezel, ami semmire nem elég. Tehát gyakorlatilag bejövünk 2-3 ilyen körre, és már el is fogyott, és akkor mi van azzal, hogy akkor farmolsz, vagy csinálsz bármit. Tehát az a alapenergia, amit kapsz, az kb. Arra nem elég, hogy azt a napi 7 meccset aztán le kell tolni a kampányba, vagy valami ilyesmi, hogy az meglegyen. És kb. Igen, itt van, tehát 130. Ezeket egyébként eladhatjuk, mert egyik sem kell, meg semmire sem kell, meg amúgy sem kell. Tehát ezt sem értem, hogy miért nem lehet úgy megemelni, hogy valami olyan dolgot kitalálni, hogy gyerekek ne 130 legyen már, hanem használható legyen, értelmes legyen, és akkor mindig váltogasd a izékat. Ugye most van ilyen Restore Energy, de azt ugye venni kell, szóval az energiát is egy kicsit átgondolhatnák, újra tervezhetnék, mert ahogy így jelenleg van, az teljesen botrány és használhatatlan. Tehát ott van 700 valamennyi meccsem, most azt szorozzuk be, hogy 40-es éve, hogyha megyek, akkor hány energia kéne az, hogy ezt a 700 valahány meccset eltoljam. Most az egy dolog, hogy ez most speciális, mert ugye itt kaptam ezeket a dolgokat, meg ingyen van, meg stb. De vicc. Tehát ennyi energia semmire nem elég, ezt át kellene mindenképpen alakítani, és ez is az, ami az ember csak fölcseszi. Nézzük meg a következő pontot, azaz új championok. Most én szerintem nincsen itt semmi olyan új champion egyelőre, amit meg lehetne szerezni, bár Halloween event van, annyira nem néztem, de példának okáért, tehát jó, ez most indult, ez ilyen speciális, az a baj, ezt nem fogom tudni most nagyon megmutatni. Itt van Fusion Warm-up event, vagy lesznek valami új izék, fusion-ös champek, mindegy. A lényeg az, hogy a legtöbb új championt azt így lehet megszerezni. Viszont ugye akik fizetnek a játékért, azok hót egyszerűen megszerzik ezt a dolgot,
mert vesznek energiát, vesznek ezt, vesznek azt, és pörgetnek mindent orba szájba, és majd egyszer meg lesz. Na most ez a sima átlagos ember viszont egyszerűen ezekre a dolgokra nem ér rá, mert számolgasdott, hogy most akkor mennyi kell, nem lesz meg, mert pluszba kell, meg nincs meg stb. És ahhoz, hogy egy ilyen új championt megszerezzél, szinte kb. El kell adnod a lelked. Mert egész nap előtte kell ülnöd, tehát vagy az időddel fizetsz, vagy a pénzeddel, és igazándiból ez sem túl baráti, mert hát azért ennyit tehát nem ér. Tehát igazándiból eljutott arra a szinten a játék, hogy annyit nem ér, hogy ott üljél éjjel-nappal előtt, és nyomjad, mert egyszerűen nem ér annyit, nem ad annyit a játék. És ez a következő pont is, hogy túl sok minden van benne. Tehát, hogyha most csak a napit nézem, hogy a barátunk nem csinál semmit, csak a dailyt, mennyi, ez nem is tudom, ez mi ez, Revival Path. Ja igen, jó, tehát mindenért kapsz ilyet. Ezt azért általában az ember meg szokta csinálni, főleg ha klánba vagy, 5 aréna, 3 Champions van, 50 energiát használj el, upgrade-elj, vegyél valamit, öljél meg, stb. Ez egy dolog, és akkor még ugye itt van mellé ez is, csinálgathatod a advanced-eket, viszont a hetit, meg a havit muszáj megcsinálnod, mert ugye olyan dolgokat kapsz, hogy érdemes. Tehát menjél 500 kört, meg 150 arénát, és ez egy rakásidőt elvesz. Oké. Megint reklám. Ha meg is csináltad, akkor utána energiát azért ne hagyjál bent, ha van, van, tournament van, menni kell dungeon-t farmolni, a Faction Wars minden nap le kell tolni, mert az is kell, akkor Clan Boss-t azt mindig le kell tolni, a Doom Tower-t azt végig kell tolni, mert az is ingyen cucc, tehát azt is csinálni kell, a Cursed City-t ugyancsak csinálni kell, és akkor ott vagy, hogy már ezt csináltam, azt csináltam, meg még a Geart, meg még a meg még a hozé, meg még mit tudom én, és akkor az van, hogy összességében gyakorlatilag elmegy rá a fél életed, és nem haladtál szinte semmit. Tehát én szerintem annyi minden van már a játékban, hogy ezt rohadtul le kéne egyszerűsíteni, legalábbis bizonyos dolgokat, vagy akkor legyen az tényleg, hogy mondok egy nagy számot, ha lementél 10.000 kört a nem tudom a dungeonben, akkor tudom, hogy ezt most nem szeretnék sokan, de akkor legyen itt egy ilyen instant. Tehát most már van Super Raid, de ez is csak annyi, hogy gyorsabban használja a dupla annyit kapsz lootot, energit, ami amúgy sincs, tehát most nézd meg, szóval vicc kategória. Tehát legyen valami instant fight, vagy valami, mint ahogy a Clan Bossnál is meg tudták csinálni, hogy azért amikor bemész, jó, most nincsen klánom, de azért tudsz ott egy instantot nyomni, és akkor valamit kapsz érte. Tehát ne raboljam el az életedet, mert napi szinten fixen, mindig állandóan sok órát bele lehet tenni, és kell is. Tehát más játékkal nem játszik ennyit az ember, ez pedig egy ilyen mobilos, egyszerű játéknak kellene, hogy legyen. És akkor érünk el az utolsó ponthoz, hogy gyakorlatilag bármit csinálunk a játékban, az valószínűleg inkább fel fog baszni agyilag, vagy cseszni, mint hogy bármit is elérnél vele. Tehát nincs meg az a... Nagyon maximum az elején talán megvan, hogy az ember úgy azért új dolgokat nézeget, és akkor könnyen még ott farmolgat, meg mit tudom én, de aztán 3 boszt kell ugye megölnünk, ha jól emlékszem. De aztán a vége az lesz, hogy itt ülsz egész nap, és vagy föl fog cseszni a hidra, mert éppen szar, vagy föl fog cseszni a aréna, mert éppen szar, vagy föl fog cseszni a Doom Tower, mert éppen valami nem megy, vagy valami föl fog cseszni, mert éppen nem megy, vagy nem jó, vagy alakítottak rá rossz irányba valamit, vagy ilyesmi. Tehát igazándiból nincs meg a játéknak az érzés, hogy tök jó, hogy játszom, mert haladok, mert nyitottam olyan championt, amit ki tudok maxolni, van értelme játszanom, és bármit is csinálnom. Tehát ez úgy én szerintem egy kicsit hiányzik a játékból, és ez az a fő ok, ami miatt, meg az összes többi, amit felsoroltam, hogy én szerintem nem egy jó játék már ez, de legfőképpen visszavezethető oda, hogy tényleg azért tehát nézd meg, itt mindig valamit vegyél. Tehát
Tehát én nem is igazán értem. A passzban is ott is vegyél, itt is vegyél, ott is vegyél, mindenhol, tehát mindig valamit venni kell. Csak úgy, hogy most játszogatunk, és akkor haladgatunk, az úgy már nem menő. Szóval én nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, mert kíváncsi vagyok a véleményetekre. Azért jó pára játszanak a Raiddel, de hogy ti is így látjátok-e? Az biztos, hogy rengeteg olyan reklám van, amivel megtalálnak TikToktól kezdve mindenhol, hogy gyere vissza raidelni, mert hogy gyere vissza. Tehát valószínűleg tartom, nagyon sokan abba hagyták a játékot ezen dolgok miatt, vagy ezekből egy pár dolog miatt, de én szerintem tényleg arra kellene egy kicsit rámenniük, hogy oké, keressenek vele pénzt, de egy kicsit kevesebbet. Tehát legyen valami, amit előrelépésként meg tudsz élni, hogy ott van az a... Na, ide raktak be egy pár újat. Hát az a pár új, az kb. 1 vagy 2. Aha, jó. Tehát, hogy legyen valami sikerélménye tényleg, mert az, hogy nyitsz, és soha nem kapsz semmit, tehát 100-as vagyok, rengeteget játszottam, most itt nem tudom, hogy van a Reddit, nem a Affinity alapján, tehát most őszintén nézzük meg, hogy van egy Torminom, ő megszerezhető, a Uroszt, Vizix is megszerezhető, Tuhanakot nyitottam, azt hiszem talán a Vénuszt, ő is megszerezhető, ő is Lidia, tehát alapból kapod, ő is kapott Hydra után, Emiket meg lehetett szerezni egy izéban, és van még egy Jakar, nem is tudom, hogy nyitottam, hogy meg lehet szerezni, de hol vannak azok a championok, amik érnek is valamit, és lehet velük komoly dolgokat csinálni. Tehát most nem akarok nagyokat mondani, de például nekem az teljes mértékben visszavetette a akkontomat. Na, már csirkember is van. Isten. Hogy például nincsen bombásom, de akár ukkon sincsen, de Gnisakon például nincsen, és rengeteg olyan hely van, ahova kellett volna az ő bombája, és egyszerűen nem tudtam haladni, nem tudtam megoldani, és itt bukott az egész. Meg még sorolhatnám. Tehát rengeteg más olyan champion van, aki nélkül egyszerűen nem tudsz haladni sehova. Most például nem is emlékszem, hogy Lilitu az hol van, de azt hiszem talán a izénél. Tehát itt a egyik legópébb Touches Lilitu nincs meg, pedig már mióta játszom, volt többször lehetőség rá, és egyszerűen nem jutsz hozzá, és olyan felszerelése van skillekben, hogy nélküle nem lehet mit kezdeni nagyon sok helyen. Szóval, és akkor jó, persze ki lehet váltani, de az nem olyan. És nem működik, és nem jó. Szóval ez a legfőbb gondja szerintem, hogy tényleg pay to win lett, bizonyos championekhez nem lehet hozzájutni, és ezáltal megállsz fejlődésben, nem tudsz tovább haladni, nem élvezheted a játékot. Túl sok időt viszel a játék, mire mindent megcsinálsz minden egyes nap. Nincsen balansz, PvP-ben sincsen balansz, egy vicc az egész gyakorlatilag. Kevés az energia, a tournamentek viccek, tehát tényleg annyi mindent kéne belerakni, hogy ez hihetetlen, csak pénzért lehet. Le kéne egyszerűsíteni a játékot, és tényleg azon kívül, hogy csak idegeskedsz, csak fölbasz a játék, egyszerűen én szerintem nem is éri meg vele sajnos emiatt játszani, mert nincsen sikerélmény, meg az élmény nincs meg, hogy na, most tök jó játszok, haladtam, és akkor ért is valamit, és élveztem, úgyhogy na mindegy, szerintem ezek azok a fő pontok, amik miatt én már nem játszom a Raiddel, de hogyha nektek is vannak ilyenek, akkor írjátok le a kommentbe, kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy szerintetek miért. Vagy ha meg pont ellenkezőleg, mert hogy nagyon játszotok vele, és nagyon jó, akkor meg amiatt írjátok le a véleményeteket, kíváncsi vagyok rá. És hát ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!